Szóval, nézzük. Usually, before I go shaking my tits for the press, I like to go see how the professionals do it. Some might say the chief of police has no business in an institution like this, but in fact it's the quietest and safest place in town. You won't run into any reporters, nobody gets into any fights, nobody drinks too much, nobody even raises their voice. The place is owned by an elderly gentleman who knows how to keep things under control. That's why I never invite my friends here. I wanted to make an exception for my 60th birthday, but most of my colleagues are young enough to be my sons, and they'd rather just hire prostitutes. Why stare at some boobs when you can take the whole package for yourself? But there's none of that in our club. Even looking too long is considered indecent. You can get an occasional glimpse, like by accident. The rest of the time you just pretend that you're immersed in conversation, or just come by for a drink. Doesn't mean these gentlemen wouldn't want their bald heads smothered in tits. It's just that nobody says it out loud. My younger colleagues might call it hypocrisy, but I call it the good old-fashioned manners. Good manners and leave the rest unsaid. She agrees to unbutton her blouse, and we agree not to pay too much attention. The girls are on a quiet prowl, too. They're looking for a way out of their cramped rooms. Maybe make friends with some wealthy patron with a pacemaker and dentures. Everybody wants something. But we have to control ourselves, or we'll all turn into libertines and prostitutes. Hell, if there weren't any rules, I'd be belching and farting, jumping up on the table, arms held high, yelling, "Shake it, baby!" No idea how I got so barbaric. This is the police. Bármennyire is gyönyörű ez a dal, inkább így lesz. Hát a franc tudja, hogy... Várjál már, van hangom? Várjál már, ne legyünk meggetszik. Jó, úgy tűnik, hogy van. Na. Szóval, mint olyan, így megtoldjuk a dolgokat. Controller on. Jössz, hogy off. Na mindegy, szóval. Igen. Csodálatos, szépséges, jó estét, szép estét mindenkinek. Ez a rendőrségnek a Noir oldalát, a korrupt és perlehetséges oldalát mutatja be ez a játék. Még soha nem játszottam vele, viszont ugyebár videókat, trailert, így jobban mondva trailert láttam róla, ami nekem nagyon bejött. Szóval nézzünk, kell hozzá angol tudás, megnézzük, hogy ez mennyire fog most éppen menni nekem, de nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy hogyan van összeelapátolva a játék, hogy éppen hogyan van felépítve a játék, és nagyon remélem, hogy felépítve van benne, nem pedig összedobva. Na nézzük. New game. Három darab újságocska. Golden Bird, mint aranymadár.
The Fact, tények, Freeburg Tribune, rá tudja, hogy mit jelent az. May Roger Sex Maniac? No shit. A City Hall confirms rumors of Jack Boyd's resignation. Boyd. A városháza megerősíti a plettykákat, hogy Jack Boyd rezignált. Így ez van a Freeburg Tribune-ban. The Fact. Mark War 2. Freeburg. May Roger Sex Maniac. Na jó, nézzük meg, hogy mi is van ez. Mi is van ez. Nem tudhatom, hogy indítsd már be, baszki. Hanyas években játszódik olyan ez a játék? When I was a kid, my father sometimes told me at bedtime that if I closed my eyes and didn't open them for a long time, all the demons would blow away. Na, amikor gyerek voltam, az apám néha mesélt nekem lefekvéshez készen, hogy amikor becsukom a szemédet, és nem nyitom ki túl sokáig, akkor a démonok Yesterday I egy tudom én mit csinálnak. Tegnap lettem 60 éves, de még mindig hiszek a tanácsában. Nem azért, mert szentimentális vagyok, vagy életben akarom tartani apámat az emlékeimmel. turned 60, but I I still just take his can't advice. thank his csak nem tudok más megoldásra Not gondolni. because I'm sentimental or want to keep the memory of my father alive. I just can't think of a better solution. To get away from all the demons that haunt Freeburg, I'd need Hogy távolítsam a démonokat Freeburgtől, gondolom akkor ez a városnak a neve. Mesék a kriptából, az is egy nagyon jó cucc volt. Az próbahelyen mészékkel, fábrékkal és a többi személyekkel, gusztékkal rengeteget néztük. Na szóval, igen, a Freeburn. I need to wear blindfold 24/7. to wear a blindfold 24/7. Plus, it's a good idea to act blind when talking to reporters. Aha, jó megoldás volt. Vaknak tettem magam, amikor riporterekkel beszéltem. At least that's És what my végül is colleagues say. a They're afraid kollégáim of is press ezt mondták. conferences. Attól But for me, féltek. it's more They're afraid of press conference. like a confessional. No matter what lies you tell, you're privately thinking the honest answers. It Igen, helps nem számít milyen hazugságokat mondasz, de személyesen, amiket gondolsz, azok legyenek őszinte válaszok. me remember who I am. Ami emlékeztet engem, hogy ki is vagyok valójában. The fact that I'll be reading all about it in the Ténye. papers tomorrow is a small price The fact that reading, amiket tényleg to olvastam, pay. Call it penance for the preacher. Preacher. This is the first time I'm afraid of those answers. Pillanat. Na.
This is the first time. Ez az első alkalom, amikor félek azoktól a válaszoktól, amit a képzeleten adott nekem. Nem azért, mert elveszítem a munkámat, arra gondolok, ez mindez igaz, akkor pokolian őrült leszek. As my mind is given me. Not because I'm mad I'm losing my job. Though it's true, I'm mad as hell. Not because I subconsciously blame everyone else. Though I damn sure do blame them. And don't even ask... Not because I subconsciously blame everyone else, mert egyértelműen vádolnom kell, hogy hibáztatom kell mindenki mást, mindazonáltal biztos vagyok benne, hogy hibáztattam kell őket. És nem anélkül megkérdezik, mi a következő lépésen. Me what my next move is. I can't imagine. But even that doesn't scare me. The worst thing is, I know I'm going to have to do something. I'll be damned if I know how far I'll go. De nem tudom, mennyire messzire I may have a lot of vices, but... I may have a lot of vices. Sok bűnt kell kövessek, de a kiszámíthatósága... Nem tudom kiszámítani, nem tudom előre látni, hogy mennyire messzire kell mennem. Predictability isn't one of them. Vagy egyik közülük. Aha. I learned a long time ago how to drive away the swarming demons. But what do you do when they're trying to rip your soul from your skin? Shutting my eyes tight as I can. The best solution remains the same. Play blind. I just hope the reporters think I was blinded by the camera flash. Courtyard. Bíróságon valánk. Jó reggel. Akkor nem essel vagyunk, ez a lényeg. Yesterday the major's office officially announced your resignation. Na hát ezek vannak. Itt fullba nyomják egyébként. Nem más, mint a resignation. De. Szóval. Tegnap a Isten Major, a városnak a vezetője, nem úgy, de polgármester. Na, a polgármester hivatalosan bejelentette a lemondásodat. Did this come as meglepetésként érte, or did you know about it in advance? I've been accepting it is bullshit for me. What's the difference? Yesterday, what does it matter? Whatever it came as a surprise. My business is my own. Do you already, ezek a emberek, a újságíróknak a kérdései. Do you already know the name of your successor? Do you already know the name of your successor? Hogy a utódjának-e tudjuk-e ki lesz az utódunk? A nevét. Nem, gondolom valami új ember. Hivatali veterán, kit érdekel. I think it's a new man.
I think they bring it some new blood. A fresh mind to take a fresh look at the problem. After the recent corruption scandal, nem túl régi korrupciós botrány, vezető Francis Kendrick, a helyettese Francis Kendrick mondta, hogy előre néznek a Mi? Resigning. Bármit is jelent ez. After the scandal, Deputy Francis Kendrick said he was looking forward for előre nézve a jövőben nézve a lemondásunk miatt, vagy micsoda. A polgármester felajánlotta a pozíciódat. Nem változtatod meg a döntésed, talán semmiféleképpen minket érdekel. He's made up. Kitalálta, hogy el kell hagynom, hogy távoznom kell. Auto, Kendrick. Ez egy ilyen játék lesz egyébként. Itt fordítani kell az angol nyelvtudás. Ja. Although Kendrick was acquitted, many still believe that police are cooperating with mafia. Oh. Wow. Do you have anything to say about this? I never worked with the mafia, but I can speak for every man and woman in the department. I can follow all of my employees around the clock. Sosem dolgoztam itt a maffiával, de nem beszélhetek minden férfi és nőnek a nevében a ügynökségen, vagy az állomáson. Nem tudom minden egyes beosztottam lépését figyelni az időmben. Úgy gondolja, hogy a személyes kapcsolata a polgármesterrel áll amögött, hogy nyugdíjba küldik. Abszolút nem lehetséges. Onnan kéne tudnom. Possibly. Thank you. Na, ennyi volt a... How's the back today, Mr. Boyd? Same as usual. How did the press conference go? You can read about it in the newspapers tomorrow. Don't let anyone in. Even Mr. Kendrick? Especially Mr. Kendrick. Így van. Abszolút. Leginkább őt ne. Vajon megölik a faszit? Egy szivor, egy kis, minden is. Gyógyszer, nyugi van. As soon as I heard the door creak, I knew what face I'd see. When I tell Emma not to let anyone in, there's only one man it could be. Rude, arrogant, no warning. That's Mayor Rogers in a nutshell. Okay. White summer shoes, white socks, white shorts, white polo shirt, and the white smile of a hungry shark. Cool. Mayor Rogers enters every room like he owns the place. Even the floorboards under his feet sound like they're creaking an apology. He never shied away from the odd corruption scheme. It's like the devil walks behind him. In the movies, the villains controlling the city play golf with the judges. Rogers plays tennis with them instead. That's about the only difference. Jack, I was hoping to catch you after the press conference. You ran away so quick.
There's no smoking at City Hall. No reason for me to hang around. Well, this morning I signed a ban on smoking in all public buildings. Soon you won't be able to smoke here either. Soon enough I won't be here at all. That's what I wanted to talk to you about. The people of this city like you, Jack. The police chief of all people. Don't betray that, Jack. Don't get wrapped up in any schemes. Sit nice and quiet for the next 180 days, and you'll be remembered as a hero. That's the only thing that you still have left. Be the hero. Then how am I supposed to scrape together a retirement fund? You had a million chances to secure a luxury pension, one that even I would have envied, although I've never set aside any money for myself. I'm not planning to retire anytime soon. Nyilván. Az anyád úristenit. 180 days of quiet, Jack. That's all I need. I don't have any problems with you, and you won't have any problems with me. Okay. I have a new assistant, Troy Starr. If you have something to tell me, call him. But try not to bother him. He's a busy man. I'll do my best. Na hát szóval a polgármester nem egy jó. One of my friends will be using it soon. Kurva anyád. Boom! I'm sorry, babe. Only the mayor has this number. Mr. Mayor? Yeah, is this Troy Starr? Yes? Go fuck yourself, Troy Starr. Okay. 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 Freeburg Tribune. Civil servants' wage won't be raised this year. Civil szolgáló, head of culture department owns will and Jack Boyd, Mayor Rogers is a professional. Ja, csak miből nézzük? Hogy honnan nézzük hogy profi. Mert ahogy a gonoszságokat csinálja, ja, az profi. A kurva anyját. Na. Ujjaj, gec. Jobban fáj a lábamban meg, mint tegnap. Péntek lábnap volt, aztán azt mondja, hát Jack Boyd, bla bla bla. Jó, nézzük tovább. Indítjuk meg melóba. 3 a magyar igazság. Cops don't use the police station cafeteria anymore. There's some kind of stigma against sitting shoulder to shoulder with your partners. Everybody just takes snacks from the machines or grabs a meal and hammers it down in the corner like a vulture on a corpse. The main thing? Don't look into anyone's eyes. Could be construed as an invitation to sit together. The only people eaten here are ghosts. My deputy, Francis Kendrick, he recently became one of those ghosts. The subject of one of the most devastating corruption scandals in the history of Freeburg. No evidence to support the accusations, but everyone knows Kendrick's days are numbered. I need that file I asked for. Needs to be ready tonight. Francis didn't say anything, but I understood. Ghosts aren't supposed to talk. Besides, I got a feeling he was already finished. Öregek vagyunk már. Tutorial. Would you like to receive tips about the game works? Mutasd, mit van. 60 éves rendőrségi beosztott vagyok. Pár hónapom van a visszavonulásig.
Nincsen semmi szükségem arra, hogy bármit is mondja munkámról. Na, mutasd, mit van. Freeburg PD, tehát Freeburg Police Dep, organize upcoming tomorrow. Every shift, officers respond to crimes in progress, and detectives continue their investigations. You can freely move employees between shift. Állat. Tehát itt nekünk van igazából a legnagyobb, a legfényesebb, a legvastagabb, a legkeményebb. Szóval ez van. Tehát mi vagyunk a kapitányság vezetője, Friedberg rendőrkapitányság vezetője. Mi mondjuk el, hogy ki, hogyan legyenek a munkabeosztások, kit állítunk rá, melyik ügyre. Ergo, ez egyet jelent azzal, hogy tisztába kell lennünk a beosztottainknak a képességeivel. Nyilvánvalóan egy olyan embert, aki a testek boncolásáért felel, azt nem fogjunk beosztani mondjuk éppenséggel a homicide-ra vagy bármire, hogy nyomozzon. Neki az lesz a dolga, hogy felboncolja a testeket és kinyerje belőlük az információt. És a beosztottainkat szabadon mozgathatjuk műszakok között. Na nézzük. Karakter sémák. Abrams. Ez egészen jó. Mi az Isten rangban van. Az ott az üveg, gondolom, nem veti meg az alkoholt, vagy valami hasonlót jelenthet. Na, all officers and detectives possess several important characteristics. Igen. Professzionalizmus. Hát gondolom, én már régi kutya, mint ahogy mondtam. Igen, a professzionalizmus megmutatja a hatékonyságát a rendőrnek. És any policeman so far short. Jó helyen van már a karrierében. Én mondtam, hogy ez a játék, ez konkrétan nem az a játék lesz, hogy fogom magam, megyek, stb. Itt olvasni és fordítani kell. Vagy ordítani és megállítani a streamet. Ki tudja? De én már éreztem, hogy ez konkrétan az a játék lesz, amit... De mentek az erősködések, Szili, nyomjad. Na, Energy shows. Igen, az energia mutatja, mennyire fáradt beosztottad, vagy a rendőröd. Kevesebb energia, the less energy your people have. A kevesebb energiájuk van, kevésbé tudják pontosan végezni a munkájukat, a rendőrök kimerülnek, hogyha nem alszanak, ez nyilvánvaló dolgokat mond el, de azt is elmutattál, hogy ez mi jelöli. Mik jelöli? Hidden characteristic, igen, ez kell. Your employees don't tell you everything. A beosztottaid nem mondanak el mindent. Igen, hidden, for instance, some cops lazy and will come up any reason they can think. A day off, drink too much. Abrams, gondolom, kisé ittasos forma lehet. You can only guess about these things. Ez nehéz lesz az a játék, ez ugyebár a rendőrséget menedzsmenteled te magad.
Lássuk, nagyon-nagyon kíváncsi a behavior. Viselkedésükre is oda kell figyelni. Na, nézzük. Kocsi. Van egy kocsink. Na, szili. Ők itt beosztottak. Price. Hát ő már csak 5-ösben van, gondolom régebben jobb fajta, nem, most már nem tölthető. Ő várja ugyebár ő várja a nyugdíjat, gondolom én. Éberek, kipihentek, ő kicsoda. Nem tudom megnézni, leolvasni, hogy kicsoda? Hát oké. Armstrong. De Bretta. Aha. A 10-es elvileg, nem? Nem tudom kiválasztani, megnézni. Nem tudom kiválasztani, megnézni őket. Oké, akkor indítsuk a napot. Szvatunk is van. Mi volt az te? Na, ott van a rendőr, városunk, bocsánat, nem rendőrségünk, a városunk van ott. A válasz a hívásokra, igen, but the first work. Jézusom, mondom, ez jó. Hit and run. Everyday mall. Na nézzük. Igen, és itt van az, hogy kit osszunk be oda. Ez egy egyszerű, mi az Isten, gyors rablás. Easiest way to determine a difficult task. Sátkörül a zónászról, the send call. Igen, itt nekünk kell eldönteni, hogy kit fogunk küldeni a hívásra. Gondolom már itt több emberünk is lesz majd a játék vége felé. Vagy később, nem csak a vége felé. Vagyok a hűrűvöztem is ezt megállapítani. Egyetlen őrjáratot fogunk oda kiküldeni, nem őt fogjuk. Kiküldjük őt és Austin-t. Azért Jensennek azért van tapasztalata, én úgy gondolom, hogy ez egy jó kis tanulás lesz az Austinnek vele együtt. The last picture showed better. Na, ez például most a moziba vagy színházba kell küldnünk valamit, valami történt ott. Messaging. Nem történt. Itt küldik. Ó, Demről itt küldik. Gyerekek, ez a játék egyébként jó lesz. Ki kell próbálni, meg kell tapasztalni, hogy mi hogyan van. De én már itt érzem, érted, bent a zsigerekben. Ez egy nagyon jó játék lesz. Őt itt, Kacsit, vagy Kocsit, őt később fogjuk kiküldeni. Ő a legtapasztaltabb, leányzó, zsaru. Krudi, ő szintén nagyon tapasztalt. Hát öregasszony, hát ő már el akarta menni nyugdíjba. Ő egy újonc, Rudival elküldjük őt még egészen. Így. És nem szabad elfelejteni, hogy kivel küldünk szolgálatba.
Oké. Na, a riporter olvasott a jelentés, mi történt itt? Minden rendben zajlott, elkapták a bűntevőket, senki sem halt meg, de az az igazság, hogy néha a bűntevők próbálnak meglökni, ne dörögé, mert kimegyek és elverlek. Just try to avoid any bad comes or civilians. Megpróbálnak meglépni a... That cops will hurt your roster, of course, and that citizens bother the major event. Jó, most minden rendben. Tehát itt eléri azt, hogy mi történhet, hogyha beütök rá. Egyértelmű egyébként. Hogyha halott rendőrök vannak, akkor kevésbé fognak a kötelékhez csatlakozni, hogyha városiak vannak, akkor egyre jobban baszogatják majd a polgármestert is, így bár mint a játék elején tűnt, megmutatkozott, hogy a polgármesterrel kurvára nem vagyunk jóba. Ez egy büdös korródózik, és nagyon-nagyon remélem, hogy a játék vége felé, vagy nem tudom hol, de meg fogjuk tudni őt buktatni, és fogjuk őt zárni. Gyönyörű. Na. Eddig jók vagyunk. Második napot telik az idő. Oké, királyság, itt tök jók voltunk. A támadó elkapva, nem történt semmiféle személyi sérülés se, rendőr se pedig civil értelemben. Viszont ott van 2 hívásunk. Johnson, Jürgen, jó, oké, őt beállítjuk. Úgy gondolom, hogy mivel ez ilyen narancsárgának tűnt, akkor kocsit, kocsi, Vancit, és Tsubakit hajítsuk. Nem, várj, nem. Vance mellett azt hiszem Austin volt, nem? Igen, erről beszéltem, hogy oda kell figyelni. Oké, legyen így, én úgy mondom. Úgy gondolom, hogy ez így jó lesz. Shrub. És ez igazából mit tesz? Ja, itt van. 3 teenagers armed with shotgun? No shit. Robbery videotape storage. Na, ne basszál fel. Szóval 2 tínézser sörétessel felfegyverkezve kirabolja a videótékát igazából. Adult. Na, pornó kazettákat akarnak kirabolni. De shotgunnal, érted? This is America, bitch. Szóval... ja, ez itt full real, és én ki is nézem amúgy az amcsikból, hogy ez megtörténhet. Most az ugrott be erről a hülyeségről. Hú, 72-ben, nem akarok hülyeségre, de 70-es években valamikor, ha jól emlékszem, Balassagyarmaton volt egy túszdráma. Még annó nagyanyám, aki a rendőrségen dolgozott,
iktatta azt az ügyet. Mindent vele kapcsolatban. Most valamiért pont ez ugrott be erről a armed robbery-ről. Ők helikoptertől kezdve mindent kértek. Na, The Criminal, ez leforgatták filmben is, dokumentumfilmben is, és a többi. Hihetetlen. The criminals fled in a car. Kocsival léptek el, de igen. Igen, oké, a boltnak a vezetője leírta a license plate, nem fog be a rendszámát az autónak. A tulajdonos egy Janet Brown, aki Suburbs-nél él. Shotgunnal vannak ellátva. Asano és Pradit, ezt én nem tudom. Ja, ők még nem elérhetők, azért mert because of things. Jó. Kocsit megölessük. Hát én úgy gondolom amúgy, hogy Austin és Price kellene ide. Austin kellőképpen tapasztalt, Price is tapasztalt, csak öreg. Szóval nem vetjük be, hagyjuk már most pornó kazettákért. Nem áll. Kit küldjünk? Jól néz ki a játék egyébként. Mármint, hogy nem grafikailag, hanem, hogy így mechanikailag. Officer Support nem teszi. Nagyon kíváncsi leszek, hogy mit fog tudni adni ez a játék. Ez kell nekünk még egy jövőre, bakker. Talán Kacsi is egyedül elég lenne ehhez a munkához. Gondolom én. 2 tínézser. Én azt mondom, hogy akkor küldjük őt, aztán majd maximum kiröhögtök, mert meghal mindenki. Úgy, L2, gettóba. Várjál már, geci, oda kellett volna kocsit küldeni. Ó, nem baj, mert itt van Prud és Asano. Gyerünk. Azok miért nem elérhetők az a 3 ember még? Az a 2-nek legalább elérhetőnek kéne lennie. Na mindegy, jó van, akkor Prudit 3 embert is elérhető. Passerby saw some teenagers attack elderly musician. They run away the guitar and his money. Aha. Rablótámadás a gettónál, ami azt jelenti, hogy egy átutazó látta, hogy pár tínédzser megtámadta egy idősebb zenészt, és elmenekült a gitárjával és a pénzével. Crime in progress. Őt is behajtjuk oda. Három embert rá küldtünk. Oké, jók vagyunk. Aha, zseniális, én is van benne. Ja, tehát fegyverhasználatról, minden egyes ilyenfajta dologról a felettest kell megkérdezni.
Ez a direct orders, amit a Labonész konkrétan erről beszél. Igen, amikor beosztottai nem tudják, hogy is van, előfordulhat, hogy felveszik veled a kapcsolatot, és megkérdezik, hogy hogyan kezeljék a szituációt. Próbálj egyeséget kötni, bármi is történik, ne vesztegesd az időt ezekkel a dolgokkal. Rengeteg dolog van, rengeteg problémád van, ami you have plenty of other, igen, száz meg még több egyéb problémád van a palettádon. Gyorsan ezeket, ja igen, és itt hívtak minket elvileg. The vehicle in question, a kérdéses jármű, igen, browse, morning, szóval lehet, hogy többen vannak az épületben. Ott ablakon keresztül. Szóval ott is szület. Nagyon kíváncsi vagyok. Belopózhatunk a nyitott ablakon keresztül. Bekapcsoljuk a szirénát és a hangos beszélőt, mi az Isten, és bekilabajthatjuk, hogy a ház körül van véve. Vagy, ugyebár utolsó knock on the door, open up police, bekopoghatjuk az ajtón és mondhatjuk, hogy kinyitni rendőrség. Szerintem ennek kéne annak lennie. Nézzük. Meghalt. Officer dead. A kurva életben. Gyerekek. Meghalt az officer. Austin. És meg is lépett a faszikám. Az elkövető. Ez nem jó dolog alapvetően. Ti hibáltok, már nem mondhatok semmit, hogy mi legyen. Így kezd el menni a nap. Este. Zseniális. Jill Austin. 2 napot szolgált, keci. Szegény. Egy jó megbízása volt, vagy egy sikeres megbízása volt. Failed assignment 0, hát mondjuk. At end of the day, ezek szerint R3-mal küldjük. De Austinnál mit kezdjünk? Nem egyedül volt küldve. Azt hiszem, mondjuk most meg nem mondom, hogy tényleg egyedül volt küldve. If you think you'll need a couple of extra hands tomorrow, úgy gondolod, hogy némi plusz kéz kell holnapra, berendelhetsz annyi rendőrt, overtime-ra, túlórára. Nem be exhausted, igen, ez igen. Ezt már mondták. De az ki ez a izé? Ja, Shift B, Shift A, itt vannak a... Jó, ezeket az arcokat nézd meg.
hogy ezt itt de Austin nem lehet levenni onnan valahogy? Shift A. Grantet át kéne rakni a B műszakba. Nem tudom kiválasztani. Érdekes. Aha, ő már nagyon ki van fáradva, ő már idősebb. Igen. Mozart. De hogy de idegesített, nem tudok ezekkel mit kezdeni. Nem mindegy, akkor end of the day. De Britót átküldtük, de ezt is küldjük át a következő zébe, műszakba. Nem, így hagyjuk. Én azt mondom. Ki kell tapasztalni. Used to be, when I asked Kendrick to stay late at the office, he liked to grumble and crack wise. Nowadays, he doesn't have the strength for it. Slumped shoulders, blank stare, wrinkled skin. The past few weeks, I don't hardly recognize my old friend. In his younger years, he reminded me of a gallant royal officer in an old Kipling story. Kendrick isn't just crumbling under the weight of the public pressure, but from the shame of it all. Internal Affairs raided the library he inherited from his grandfather, hoping they'd find buckets of cash stashed in the pages. Heard about the look on his face, the fearless policeman standing helpless in horror. I've known Francis for 30 years. The past 20 years, he's played loose with the law. And I know that at a certain point, every stolen dollar brings more misery than anything else. Probably sounds crazy, but I sympathize with the guy. What can I do? Your friends are your friends, and these are the waters we swim in. Called all of the people on that list today. Now they know you're in business, so you could get a call from any of them. You don't need to worry about any of them. I've cleared them all. And what kind of business are we talking here? Csak most játszok a játékkal egy órája, de látni rajta, érted, látni rajta, small favors. Payments will vary depending on the situation and who you're dealing with. How much are you looking to earn? $500,000. $500,000? Why not a whole million? Because everybody wants to take $1 million. Figured I'd try something different. $500,000 in 180 days? Well, you could earn it all above board if you netted all the big fish and hit all your bonuses. Never knew you for a fisherman. Well, you never got into my business, and I'm not trying to get into yours. But be careful about bringing in any other cops. Sooner or later, they'll put the finger on you. And one more thing, Jack. I remember what you said, but I should probably add one more name to that list. Christopher Sand. Sand. Oh, homework. Christopher G. Sand. Everyone knows the name, but few could tell you who he is. The old man stays away from the spotlight. Always wears old-fashioned jeans and knitted sweaters. Gives to charity. Rarely attends social events. An avid hunter, I hear. Even dabbles in poetry. You'd never guess he's the head of the oldest and most powerful gang in the city. Goes back as far as his great-grandfather. And Sand is strict about following the old rules. He rarely involves himself in commonplace murders and robberies. Hardly needs to intimidate anyone to get his point across. The people who work for him each have their sphere. They provide protection where needed, even work with the authorities when they want to make a deal. Meanwhile, Sand pulls the strings without getting his hands dirty. People sometimes mistake his quiet approach,
Ú, A bazd couple meg, ez ott years nem néz ago, an ki jól. arms dealer decided to expand its business without asking permission, and his whole family paid the price. Igen, In kinyírtak egy 4 egész weeks, családot. Sand Azt a killed kurva. 31 people. Old men, women, even a few teenagers. And Sand's people made sure every paper reported it. Frank, I don't want to hear you say that name again. Jack, please, listen to me. I'm in with these guys. We agreed, Frank. That's not the kind of business I'm into. I don't go there. Never have, never will. Hát, nem csodálom. Kurva életben az első résznél már elveszítettünk egy embert. Egy picsába. Gondolom az újságok olvasásával vagy értelmezésével kicsit közelebb kerülünk ahhoz, hogy milyen bűntényekkel fogunk szembenézni, és hogy azokat hogyan kell megoldani. Ez a játék nagyon jó. Freebird Tribune. Construction of Cinema Museum postponed again. Cinema Museum. Mozi múzeumot rekonstruálnak, vagy mi az Isten konstrukciót építenek fel, vagy mi az Isten. Francis Kendrick Gnosis Retirement Date, hát ez még mindig itt van, az elméletileg. A Golden Bird, The Fact, Legendary Singer, igen, erről beszéltek. Na azzal mi lesz vajon? Rátámadnak, meg akarják ölni, stb. Tényleg csak egyedül küldtem azt a srácot? Kurva életbe. Amikor egy rendőr túlságosan fáradt, hogy dolgozzon, kérhet pihenőnapot néha. Igen. Ez így van. Elég jó ki van dolgozva. Csak vannak olyanok, amikor 24 órás szolgálatok vannak. Igen, ez egyértelmű. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy a korrupciót tényleg ez az, hogy ezeket a titkokat hogyan Lurch, I drank too much. I don't think I can hold it together today. Can I go home? Igen. Ő az alkesz fazon. Róla tudjuk azt, hogy ő mennyire alkesz. Ebből a műszakban nagyon fejbe kell tartani azt, hogy kit küldtünk el, kit ragunk át a következő műszakban. Hogy legyen abban a műszakban elég emberünk. Én amúgy abban a pillanatban kirúgnám ezt a kis köcsöget. Túl sokat iszik, érted? Túl sokat ittam. Nem hinném, hogy kibírnám ezt a napot. Hazamehetnék? Holnap jössz. Nem mondhatom neki azt, hogy nem menjél haza. Így a társaira is veszélyt jelentene. Promotions előléptetés. Birch Jr. Ő a fia az alkesz papának. Stripes, 3 stripe-ja van, no csak. Utána kell néznem ahhoz, hogy ezekhez az amerikai
előléptetési dolgokhoz, hogy a 3 csík mit jelent. Itt Magyarországon teljesen más. Azért is így többek között. Nézzük. Oké. Ezeket amúgy jegyzetelni kéne, vagy legalább így észben tartani, de hát ilyenkor már észben tartani ennek. Oké. Azt is jó lenne megtanulni, hogy kivel, mert az apja, őt hazaküldtek a faszba, kivel rakjuk őt Wow-val. Belgium 20-as, és előléptettük. Nem kellett volna előléptetni, Szíria kurva életbe. De Britto, róla tudni kell, hogy őt áthelyezték az előző műszakból, a B műszakból A műszakba. Gyerekek, ez a játék kurva jó. Grant, Junior Roy. Szóval, ő ért a dolgához, Vandal. Junior kivel kéne összerakni? Kár, nem tudjuk elolvasni az Isten az adatait. Mikhez ért, mikhez nem ért, stb. Az fontos lenne abból a szempontból, hogy tudjuk, hogy kivel kellene őt összerakni egy műszakba. Bocsánat, hogy kiből csinálunk társakat. Grant, ő tapasztaltabb. De ő elő van léptetve, attól félek, hogy ezzel fogom őt összerakni azért, hogy bele fogom őt összerakni azért, hogy talán ő sorokban, vagy mi az Istenbe tudja őt tartani. Móző, de ezekkel mi a rákat csinálja, kik ezek? Jó, kezdjük. Ó, bakelit lejátszó van a háttérbe. Ahol a francba. Attól félek, hogyha elkezdek valamit lejátszani, akkor az bizony megint tiltani fogja a streamet. Ez lesz. Jazz, imádom a jazzt. Sweet ginger green. Ez lesz. Na, tanuljuk meg, hogyan vegyünk fel, és rúgjunk ki rendőröket. Tapipad. Rendőr állomás. No. Sanyafény párbajnál tart, Véder és Luke. You have certain number of paid job openings for which you can hire any available applicant. Job slots are separated between officers and detectives. Also akkor azok detektívek, tehát igen, private eye-ok. Private eye.
Úgyhogy mondjuk én nem akarom ezt felvenni, hanem úgy 400-as professionbe. Azért már neki van némi tapasztalata. Officer, Benny Cross, detektív. Profi. Én nem akarom őt kinyílt, vagy kidobni, ezt az alkoholista genyot akarom. Miért nem lehet? Ó, Istenem, kajak, ez most komoly. Nem tudok semmit nyomni, nem akarom Stowalt kirúgni. Ez. Ott vagy a... Meg vagyunk. Gondolom még. Felvettük az ába. Backlog, no message-et. Vicceltek velem. Iron Rose, George Mitchell. Is he Platonic? Kezdőket jó lesz felvenni. Fred Gilbert vagy Creed Iron Rose. Így bevállhatjuk. Ennyi. Jó, gondolom így jók leszünk. Vandalizmus. Ide elég lesz szerintem egy rendőr. Csak előtte még elolvassuk azt, hogy mi történik a katedrálisnál. Aha. This morning about 10 óra 22-kor. Hát az annyira nem reggel. A cemetery during the night. Ha valaki bement a öreg temetőbe, az éjszaka folyamán, tombstone painted in satanic symbols and broken into pieces. Wow. Ide kéne egy magánnyomozó. Basszanova. Őt ráállítjuk. Nem értem, hogy itt vagyunk a A műszakban, és a nyomozókat miért nem tudjuk ráállítani mondjuk ilyenre. Simán ráállítottam volna, nem nyomtam volna rá egy officert erre, felesleges lett volna a police station. 211 in progress. L3 szélem, L3. Atticus Tower. Vandalizmus megint. Hát egy üzletember, akit Harry Jonesnak hívnak, kinézett az ablakon, és látott két tinédzsert, ahogy összekorcolják az autóját mindenféle offenzív szlogenekkel. Ja, új autóját, bocsánat, leszarom. Hát, Royt ráküldjék. Pálma is én igazából. Nem foglalkozunk annyira fontosan, vagy pontosan ezzel a
Vigyel. Crunch Junior. Jó, legyen így igaz. 2 ember, az jó van. Megnézzük, mi van. Itt, mi újság? Gyönyörű. Mior papi. Pontosan. No, I am your father. Na. 1210 in progress. Individual Eddie Burgers. Gyanús személyek. Kit küldjünk rá? A waitress named Mila reports that she just served chicken Eddie at the dive show. A dangerous criminal. Okay. Kettőket kiküldöm oda. Tetszik ez a játék. Tetszik. 211 complete. Hát igen. Gondoltam egyébként, hogy ez lesz. Meglépett a vandalizó. Bird Junior-t most léptettem elő. Nem őt kellett volna. Csak akkor még nem tudtam, hogy ez másképpen is meglehet. Hát mindegy. Én nem zárom ki azt, hogy belőle még lehet jó zsaru. Nem fogom beleépíteni őt az apjának a alkoholizmusába. Aha. False alarm. Téves riasztás. Igen, a felszolgáló officer front mirror for the fugitive in question. Semmi probléma. Night Clock, King Louis Night. Nézzük, mi itt a helyzet. Mr. Boyd, my bouncer, stuffed himself with Mexican food again. And now he can't get off the cab. In time, the line outside the club is stretching around the block. We need someone outside who can communicate us with punks. Okay. Úgy gondolom, hogy ő jó lesz ide. Kicsikét leállítani azokat a kis gyíkokat. Sőt, drug. Hopp, az már viszont komoly lesz. Egy ismeretlen hívó. A clown carrying balloons at the skating rink and selling crack to teenagers. Oké, ezt le kéne nyomozzuk, hogy ez valóban így van-e. Elvileg drogot árulnak. Egy ismeretlen hívó jelentkezett be, hogy egy bohóc, aki lubbalmokat tart, egy skate résznél, és cracket osztogat a tinédzsereknek. Samad és Grantet oda ráállítjuk a témára. Ők azért nem a legjobbak, de szerintem tudják kezelni a helyzetet. Este 6. Fleet Street. Fleet Street. Suicide threat. Öngyilkos fenyegetés. A Fleet Street-en. A Fleet Street az Angliában van. Nem mindegy. Egy meztelen ember gáz
mi az istenekkel hordva, és fenyegeti, hogy lángba borítja magát, hogy ne! Ne! A kurva életbe, ez most komoly. Ez most kurvára komoly. Egy pucér pasi azzal fenyegetőzik, hogy felgyújtja magát azért, hogyha a régi gyerekkorában szeretett rágógumia nem lesz újra népszerű. Mi a faszom? És az a durva ebben az egészben, hogy ez Amerikában úgymond majdnem, hogy mindennapi. Időzélesen. De hasonló dolgok vannak ott. Na. Én ezt a kettőt kiküldöm. Kell nekik a tapasztalat. Hoppá, bocsánat. Nem, rosszat nyomtam, az meg a Ban Junior-t kellett volna. De miért nem azt jelölte ki a kurva életben? Na mindegy. Ott van a report. Sorry chief, but I'm quit. Mi? Felmond? Miért? Sajnálom, mert ez azért eléggé egy tapasztalt zsarúnak tűnik. De ő nem erre, megértető egyébként a felmondás, de komolyan, itt van kettő, itt dolgozik a kötelékben kb. 3 napja, és mi a fasz? Akkor menj kurva anyádba. Looks like we have a situation here. Aha. Tényleg drogcucc. Akkor a rendőrség megjegyzi, igen, animals for the kids. Brown and see the making balloon. Aha. A bohóc készít egy állat ballont egy gyerekekre. Cover it and pretend to be an illegal customer. Take the corner of the eyes and the rope and the witness. Carefully wash the crown from stands. Hűha. Óvatosan figyeljük. Az első, egyes és a 3-asra gondolok. Nézzük így. 11-11. Kurva életbe. Kurva életbe. Akkor az egyes lett volna a megoldás. Mindegy, alapjáratom. Hát nem halt meg végül is. Relatíve jók voltunk. Este 9 óra. Visszaértek az ősre. Jók vagyunk mindenki. Robbins felmondott, mert pöcs volt igazából, ez történt. Nap vége. Nézzük a következő felvonást. Az A-shift eléggé erős. Még gyorsabban. Gyorsabban merülnek kifele. Itt még nem tudom elküldeni. Őt még el tudom küldeni, pihenni. Őt szintén. Akkor őt mi nem? Buzi volt meg.
ki van rúgva a betűbe. Ők jó vannak relatíve. Most elküldjük őt most pihenni. Csinálod? Nem kéne, hogy hibát eljönni, úgyhogy elküldjük az erőasszonyt pihenni. Vele meg nem tudok csinálni semmit, bakker. Ők itt meg a mostani műszakom. Kedvenc csillagok háborúja részem, irodalom visszavált, csak úgy szólok, nyilvánvalóan jó volt ez a rész. End of the day. 4. nap. Feminista dolgozat. Követja az a regisztrációs Ó, bassz meg. Az komoly lesz. Ez komoly lesz. Come in. Whenever I'm alone at home and there's a knock at the door, I always hope it'll be my wife, Laura. She's always forgetting her keys. Hello, my name is Steve, and you're Jack Boyd, is that right? To get to my front door, the Bible boys walked about a mile from the local bus stop, jumping over mud puddles and skirting a couple of landfills. Laura doesn't go in for religion either, but according to her, these brave lunatics with their fake smiles deserve at least a minute of attention. She patiently listens to them, asks them questions, regales them with pastries, and never once dropping a hint of condescension. When I watch her do it, I've got to admit it gets me. I'd have hugged those boys, sat with them on the porch and lit up a cigar. But a month after Laura left, all I could do was quietly ask them not to bother me. Today I'm a little rougher still. Shut the door on his nose this time. Another couple weeks at this rate and I'll be greeting anyone who comes close with my service pistol pointed towards the sky, ready to fire my warning shots. In my life, even the basic stuff never goes like it's supposed to. Normally, when a wife is going to leave home, she'll make a scene, or at least sit everyone down for a serious conversation. But Laura just disappeared. The children in the stories always stand on the side of the mother, but all 3 of our sons supported me. The in-laws always blame the husband for making their daughter unhappy. But now Sally, Laura's mother, well, we sort of have a pact. The fellow Laura ran off with is young enough to be her son. I hear he's 30 years old. Of all the possible information a man can know about his wife's lover, I get hit with that. Fortunately, Laura's mother doesn't like the way it sounds either. Sally figures this guy just thought he'd have some fun with a mature woman, but he'll be back chasing college girls before the year is out. So we have an agreement. Sally's gonna track down Laura and try to reason with her, and we'll arrange a meeting. Meanwhile, I'm supposed to not do anything stupid, which of course means anything at all. It's a crazy situation. I'm the police chief, and the person I'm trusting to find my wife is an old woman armed with a phone book. But I can't afford to lose Sally as an ally. So for the moment, I had to swallow my pride. Hello. Mrs. Markham, this is Boyd. Oh, is there any news? That's what I wanted to ask you. Have you found anything? An address, phone number? Have you spoken to her? Don't worry, Jack. I've narrowed the range to 2 suspects. Tipikus or whatever mami, you like to say at tipikus your police kutya, building. tipikus kutyáról At my készült kép a police building, háttérben. we find people faster than a funny old De woman miért chirping nem on the macska? phone with my wife's girlfriends. Oh, you're an old man, Jack. Come to your senses. They'd give us straight odds on the street. But I've got more energy, Jack. Maybe you think I'm a foolish old woman, but I go to my book club, argue with the girls about Byron, and it gives me energy. I talk to my dogs, and it gives me energy. And you have nothing, Jack.
You don't even have a hobby. You got no passion. It's why Laura left you. Let's not go back into that, Sally. Find my wife, and we can discuss my hobbies later. I'm waiting for your call, and my patience is running thin. Laura, if you've stopped loving me, I'll let you go. I can't expect the impossible from you. Just don't let me die out here, okay? Wow. Harmadikra indul? Na. Én el akartalak küldeni, de hogy nyugiba legyél. Ennyi. És soha többé ne is gyere vissza, Roy. Oké? Úristen. Őt elő kéne léptetni, mert ő formasrác. De hogy a rákba? Kocsi? Jancy, Purdy, Tsupaki, Sanondal. Na, őt vettük fel. Frissen, akkor jók vagyunk igazából. Ez nem kommant, ez a fazon. Ez a betű ott a fejénél. Mindegy. Oké. Nézzük meg, ami újság van. Legyen ez. Na, oké. City Hall. If someone commits serious crime and flees the scene, case goes to your detectives. Aha! Oké, rendben. Nyomozás. Hogyha valaki egy komoly bűnt követel és meglép a helyszínről, akkor a nyomozóid veszik kézbe az ügyet. Homicide, az gáz, gyilkosság. Egy nyomozót állítok rá, mégpedig ezt a hölgyeményt, ő jónak tűnik. Nem adok neki társat, mert túl kevés a nyomozónk. Később, hogyha van rá lehetőség, akkor mindenféleképpen kap társat, de most így nem. Black activist Ronnie Moore was found shot outside his home. Egy fekete aktivista, akit Ronnie Moore-nak neveztek. Holtan találtak a háza előtt. Oké, proceed. Ez mi ez? Destruction of property. Akkor valamit széttörtek, megrongáltak a városházánál, a parkolónál. Egy takarító látta, egy öreg ember, Long Island, Wall Street, Kyrgyz, Baxter, Thieves, Bloodsuckers. Hát látja, nem csodálom. Én ráállítom a leányzót. Hogyha egy öreg emberrel van, hogy ez nehogy már Iron Rose ne tudja megállt, ott van az oldalfegyvere, van neki elvileg gumibotja. Egyedül küldöm, ez csak egy egyszerű rongálás. Vagyis remélem egyszerű rongálás. City Hall, Rust is. Mi? Fire all black cops. Rúgják ki az összes fekete zsarut.
zsarukat, egészen pontosan. A városság lesz érzékenyebb szentély mostanában a rasszista gang mostanában sok bajt okoz a városban. Az a kurva életben, hiszem el. Ez azért durva. És jó kis dolog, hogy ezzel is szembe kell nézni az embernek, a játékosnak. Autólopás. Benzinkúton egy kamera felvette. Egy lopott kocsit vett észre a kamera. Kettő zsarút állítsunk rá. Meg itt a közútot kéne ráállítani, igazából nem a saját embereinket. Mindegy, Asanot és Tsubakit ráküldjük. Szerintem kettő kell rá. Ez elég lesz. Homicide. Oké, a gyilkosságban elkezdődött a nyomozás. Jó, zsiradék. Na nézzük. Mr. Graham, Mr. Clayton, Mr. Char, Miss Camp, and Mr. Carpenter. I fucking love your movie called The Thing. Eddie Graham, drunk witness. Eddie Graham egy ittas szemtanú. Investigation really won't. Nézzük meg, hogy ki mit mondott. I only heard a few muffled shot. Húha! Ez jó lesz, ez jó lesz. Kilépett és agyonlőtték. A részeg azt mondja, és ugye szokták mondani a részeg ember őszinte. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ez, hogy egyfajta automata fegyverből hallotta a lövéseket, egy szedánból. És olyan hangok voltak, lövéshangok voltak, mint hogyha valamiféle automata fegyverből jöttek volna. Többet nem láttam. És Mr. Clayton mondja, hogy tompa lövéseket hallott. Csak tompa. Mr. Char, igaz? Azt kapta, amit... Jaj, rasszista genyon. Azt kapta, amit megérdemelt. Ez minket nem érdekel. Igazából gyilkosság történt, leszarom azt, hogy mit mondott a szomszéd. Ez mind csak rasszista megnyilvánulás. So Stacy Cobb, Miss Stacy Cobb. Nem emlékszem az autóra, és a szomszédság, mi az Isten, csendes volt. Sose hallottam bármi, nem hallottam semmiféle lövést. A fasz. Várjál. Akkor lehetséges, hogy Mr. Char követhette el a gyilkosságot, de akkor a részegfazon az mit váltatott? Várjál, pillanat. Elugrok WC-re, ez jónak tűnik.
No. Visszatértem. Nézzük. Mr. Carpenter pedig azt mondja, a Daryl Carpenter, a szomszéd, hogy a rendőrség ezekben az időben nem csinál semmit. Én magam is majdnem meghaltam. Vettem pár gyógyszert. És majdnem ütött valami idióta az autójával. Oké, rakjuk össze a képet. Aha. Egy szedem állt be. Szóval ez így azt mondom oké, de ő nem hallott lövéseket. Szerintem Mr. Char az fasságot mond. Az is meg lehet, hogy ő volt az, aki lelőtte. Nézzük a képet. Az ablak be van törve. Amikor kilépett a lakásba, akkor is be volt törve. Akkor lehet, hogy valaki rálőtt az ajtóról, kijött az a lakásból, és utána... Nem, mert más nem. Brains. Érdekes, határozottan. Ez még így zajlik. 212 complete. Meglépett. Hogy lehet, hogy meglépett? A faszom van ezekkel. Tényleg még egy rendőrt kellett volna kirendeljék oda a helyszínre. Faszomat. Jen Kojak. Backlog. Nem. Ki kell rúgnod minden fekete elosztottad a következő 2 napban. Vagy csak egyszerűen nem rakom őket relatíve szolgálatba. Az lesz akkor, hogy hazaküldem őket a következő 2 napban. 1210 in progress. Gyanús személyek, vágypark. Hogy a fordulálkozó. Talán akkor valamiféle ez Istennel, pedofillal van dolgunk, gondolom én. Kettő rendőrt oda is küldök, biztosan, hogy biztos, ez fontos. Őket. Officer on scene. Looks like we have a situation here.
Nem már! Na nem már! Hát ez durva lett. Egy rendőrnő meghalt, egy civil is meghalt, és a rohadék is meghalt. Megérted? Nem igaz. Ez kemény volt. Wow. 1210 complete. Dragon's Lair Club. Ez nem rossz alapvetően. Mr. Boyd. Igen, megnyitom a Freeburg legelső, mi az Isten, közelharci, mi az Isten klubját. Again, after a fight, he's shown man, he threats something that fell him out the streets. Hát, szóval a legkeményebb emberem. De Prudi szerintem oda tud küldeni neki. Én azt mondom, hogy Prudi legyen. És fullba van, 2.30, lezúzza. Bazd meg. Így. Mi van? Kurva élet basszám, azt mosottam fel nemrég. Vagy nem. Homicide. Pontosan? Ezt mondtam is, Open Investigation. Így van. Igen. Megálltuk egy szedánnal. Lőttek. Többet nem láttam Clayton. Így van, már Fletcher. Tompa lövéseket hallott Mr. Clayton. Sure. Meg ez nem érdekel senkit. Nem emlékszem autóra. Szomszédság. Pedig csendes volt, nem hallottam semmiféle lövést. De... Oké. Ez autó az full real.
És az volt a másik. Nem tudom, hogyan tudom bejelölni igazából. Alapvetően. Tehát nem tudok sorrendet tenni a történtek között. Ez eléggé felbasz. Alapvetően. Jó, ők jók voltak. 311A in progress. Road bar. Vagy úgy. Ilyen strip bar. Torok bar. Hát ez sokat kell mondani. Őt is elküldjük. Őt is elküldjük. Jó van így. 311A in progress. Octopus restaurant. Mi van? Nem hinném, hogy itt bármi fog történni, vagy ott van a kidobó, nem hinném, hogy erre kellene válaszolni. Na. Oda küldte. Rudi kurvára oda küldte. Zsír. Menjen, kit érdekel. Nem fogok azért kiküldeni senkit. Nem küldtem oda ki senkit a Kevin Stroud barba. Mit nyomja ide nekem a baromságát? Ezt végig tudjuk nézni, nem baj, hogy összetudják egymástról a ruhat és látunk lobogó dudákat. Most ez fast lesz. Ki van zárva. De nem küldtem oda senkit, tudtam már. Egyetlen egy embert sem. Mégis. 3-at is. Silly! A fasz! Jó van, megvannak. Ez a lényeg. Ezt óvalt medát küldjük. Rudi nagyon bedesz volt. Hát lezúzta őket ott. Ez Gigi volt az a műszemély. De remélem hozzá tudok vágni egy jófajta erőltetést. Kocsi jót küld ő is, Asánót nagyon sajnálom a rohadt évbe. Viszont Iron Rose
tapasztalat, ez egy jó dolog. Szintet lépett meg dolgok. Miért nem tudom őt elküldeni pihenni, bassza meg. Otthon vannak, nyilván ők a következő műszak. De szóval ők nem tudom. De Istenem. Elő kéne léptetni valahogy, de hogyan csináljam azt? Hát nem így. Nem így. Ó, bassz meg, nem kellett volna megnyomni. Nem kellett volna megnyomni. Na. Ez egy kis gyors stream volt. Ilyen mennyi? Majdnem 2 órás, hát gyerekek. Egyébként ez egy jó játék, határozottan egy jó játék. Nagyon-nagyon tetszik egyébként. A több stream nem lesz belőle, mert úgy gondolom, hogy ez nem az a játék, amit nem azt mondom, hogy megélni, mert nyilvánvalóan jó lenne streamelni, mert én nagyon-nagyon élvezem. De na. Az a baj, hogy nem sokan tartanak velem. Nyilvánvalóan, hogy bár haveroknak streamelt random napokon, plusz nincsen kivel beszélgetni, nincsen néző. Egyetlen egy néző van, az is ilyen vagyok, hogy tudjam, hogy mi zajlik igazából. Szóval igen, itt a streamnek a vége. Sajnálom, hogy nem csatlakoztak többen. Hogy nézzük, hogy mi van. Nézzük. Még egyszer mondom, köszönöm, hogy itt voltatok egyébként. Ez egy jó játék. De tényleg egy jó játék. Hát így vasárnap este. Kibírható és jó hetet kívánok egyébként mindenkinek. És találkozunk majd legközelebb. Befejezzük a Blair Witch-et. Már nagyon a végén vagyunk. Nem gondoltam volna, hogy végig fogom játszani streamben azt a játékot, de van benne potenciál. Nem rossz alapvetően a játék, csak sok dolgon csúszik el, ahol ott nem lett volna egy rossz cucc. Na, de ez a játék jó. Sziasztok! Én megyek vissza X-oktákat nézni.